A helyi hagyományokhoz híven már szombaton este összejött a város lakossága, hogy együtt megünnepelje advent első hétvégéjét. A készülődés karácsony ünnepére, várakozásnak az örömteli ünnepe. Idén szokatlanul rövid lesz az advent, mindössze 3 hét. Ritkán van ilyen, hogy advent 4. vasárnapján van szenteste. A templom előtt megépített koszorút megáldott a kis Iván címzetes prépost, esperes plébános, majd a Gombácska óvoda nagy csoportosainak műsorát tekinthették meg az egybegyűltek. És várjuk már az ünnepet. Szép négy gyertyás koszorúval köszöntjük az adventet. 3 lila hirdeti, hogy hit, remény és szeretet, a rózsaszín, hogy boldogság hassa át az ünnepet. Feldíszítjük termésekkel, narancssal, meg almával, aranymasnyi fenyőtoboz ölelkezik gyertyával. Egy-egy szállat megjutunk, majd minden héten vasárnap, hogy a fénye széttáradja, ragyogja be szobánk. Gyertya lángja elvarázsol, melengeti szívedet, és fellobban kamrájában a szunnyadó szeretet. A négy gyertya ontja fényét, az adventi koszorún senki szíve nem maradhat, bánatosan szomorul. Töltse be mindenki lelkét az isteni szeretet, és váljuk együtt örömmel a betlehemi kisdedet. Adventi fények, advent első vasárnapján fellobbant egy gyertyalánk, reményt hoz a szürkeségbe, mikor fényen láng talált. Három társa a lángra válva, az adventi koszolún bennünk rejlő fény üzenet átsugárzik a borún. 7 nap múlva a párban lobog, kis fákjaként világít, előre kap lelkekben az égértől táplált hit. Öreminek közeg hozzánk, hirdeti a harmadik, lélek húrján zenét sugar, óza hangja hallatszik. Gyertya kvartett fény tündököl, küszöbön a karácsony, legfontosabb, hogy szeretet áradjon a világon. Karácsony, szól a csengő szálladon, itt van a karácsony, aranycsillag tündöklik a fenyőfa ágon. Gyertya lobban mennyi fény, mintha a fa égne, ha nem volna karácsony, felszállna az égbe. Ott lobogna a fenyő, mint egy tüzes csillag,
amelyikről éjszaka szikra esők hullnak. Itt marad most a fenye, itt marad mi nálunk, ső, amíg itt lesz, mindjárt ünneplőbe jár. Fégyve lezeg a fenye, lobognak a gyertyák, ünnepom a karácsony látogatott hozzánk. Az égből leszáll az angyal, hozzánk szól csengő szép hanggal. Figyelj az angyal szavára, szívedben legyen alázat. Égszínkék juhájú angyal, elbűvően szép arca. Ez már az első vasárnap, adventnek csendes havába. Ég a gyertya, ég, el ne aludjék, aki ángot szeretni akar, minden rugolék. Ég a gyertya, ég, el ne aludjék, szíveimből a szerete, ki ne aludjék. Ég a gyertya, ég, fusson a sötét, szívünkből a rosszaság is titakarodjék. Ég a gyertya, ég, nő a fényesség, sötét földhöz a fényesség egyre közelébb. Ég a gyertya, ég, az adventi négy, azt fogódják, azt hirdetik Jézus üdvözlégy. Szállás keres a szent család, de senki sincs ki helyettel. Nincsen, aki befogadja ki ennek, s földnek az ura. Az idő is későre jár, a madár is fészekre száll, csak a szent szűz jár hiába, Betlehemnek városába. Legalább ti jó emberek, fogadjátok-e kis dedet. Házatok a boldogság szállom, betér az égi király. Adjon Isten Jézusunk, Jézusunk, három király mi vagyunk. Lángos csillag átfeledtünk, gyalog jöttünk, már siettünk. Kis Jócska mondta, biztos itt lakik Jézus Krisztus. Menj hát király, a nevem segíts, édes Isten. Isten fia, jó napot, nem vagyunk mi vénpapok. Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benéztünk át kicsit hozzá, üdvösségünk régi osztak. Kasvár volnék a féle földi király személye. Adjon Isten megváltó, megváltó, jöttünk meleg országból. Fényes földkorbászunk minden fogyott, fényes csizmánk is megrogyott, hoztunk aranyat hatmarékkal, tömének és vasfazékkal. Én vagyok a boldizár, a kis szerecsen király. Irul, pirul, Mária, Mária, boldogságos kismama. Hulló könnyek záporán át, alig látja Jézuskáját. A sok pásztor, mint muzsikál, meg is kéne szoktatni már. Kedves három királyok, jó éjszakát kívánok! Az első gyertyát dr. Sütő László marcelli város polgármestere gyújtotta meg az adventi koszorún. Karácsonyig minden szombat este 17 órakor kerül meggyújtásra a többi gyertya a II. János Pál téren. A gimnazisták, majd a mixátos, karácsony előtt pedig a hittanos gyermekek adnak majd műsort és gyújtják meg a gyertyát.